Sziasztok, ez itt a Assassin's Creed-nek a világa. Előző részt ott hagytam abba, hogy követtem ezt a bazi nagy hajót. És bizony most úgy látom, hogy oda kell mennem a szigetre, ahová ő is ment. Bár fogalmam sincs, hogy hol van a sziget. De jó. Na most már tudom, hová kell menni legalább. Mondjuk így se lettem sokkal okosabb. 2 cukor, kemény vagyok. Mi van benned? 2 rum? Több, mint a semmi. Na jó van, valami újat. Szétrombolom inkább ezt a szigetet, mint hogy ezt hallgassam. Van valami, nem tudom mi, de van ott valami. Skirt. Spanyol-angol csata. Azok nem túl érdekesek. Borulunk. Mégse. Szerintem elég sötét van, úgyhogy jó lesz. Ne, lezárt területet nem akarok. Hoppá, a fa most nőtt ki ott. Az tényleg egy ilyen nagyon hely. De nem láttam a hajót, amit kerestünk. Küldetésindításra. Ez az, töltőképernyő, mert én azt úgy szeretem. Fuss Forest. A Matrixban ragadtam. Na nézzük, milyen... Uraim, tisztes We do not plunge headlong into folly on the orders of a single madman, but act according to our own collective madness. The object of our attention is a square-rigged galleon, and we want her for the advantage she'll bring Nassau. So I'll put it to the vote. All those in favor of storming this cove and taking this ship, stomp and shout aye! Aye! Those who oppose, whimper nay! Never was the King's Council so unified. A poén az lesz, hogy én csinálom egyedül, hogy itt fogtok maradni. Ez nem természetes erőt, hanem ilyen régi épület. Na, szevasztok, intézem. Ó, emlékszem, hogy ez milyen bonyolult mászás. Hová kell? Azt hiszem oda. Úgy. Van itt valahol láda is. Így. Innen nem tudom hova. Kétlem, hogy oda, úgyhogy erre. Innen már... nem tudom. Remélem arra. Igen, erre. Masszát. Ciki! Húzd fel magad.
Gyerünk. Fogadok, ez is le fog szakadni. Itt van valahol a láda a közelben. Aha, ott van valahol. Mégse. Hoppá, de nem. Már most merre? Másszál már. Ott hagytam egy ládát. Most olyan követnem kell, remélem. Dzsungel, ez az. Kardot akarok. Anya fizzel már. Nem kell nyafizni. Viszont a kardot kérem lehet. Nem kérem, bocs. Legfeljebb ketten lesznek csak. Várjál. Nem? Hanem ez. Ne kerülj. Ciki. Nem erre. Szerintem már összetűzésbe kerültem, ha ez annak számít. Épp hogy. Nem állhattam egy kincset. Hol? Hát ha a fotot én, az nem olyan jó. Na, fordulj meg. Túloldalt lesz király. Feleslegesen öltem meg. Nem jó. Miért nincs kis késem? Király vagyok. Az ott pont fordulni fog valahol. Ott vagy. Látlak, cigány, gyere erről. Nem jó. Bolta. Ne, hol van? Itt van, jó van. Na kérem. Köszönöm. Szerintem rossz irányba jövök amúgy, igen. Ott van valami. Egy gyík. Ott is volt egy. Nem lesz szerencsém. Run. Viszont ennek tiszti tör. Ez az! Van kis késem! Na, itt a dzsungel kijárata is. Csúszát. Aha. Hoppá. Azt a milyen szép kép lenne ez. Gyönyörű. Le is fotóztam. Ott van, ott a hajó. Na igen, majdnem merre. Kétlem, hogy itt le. Hoppá, én ismerem ezt a helyet valahonnan.
Te már barátságosabb lesz. Vagy csak látványosabb. Van kis késem, most már megállíthatatlan vagyok. Mit lesz, hogy halom ellenség, úgy le... Aha, van itt bőven. Sprinteleknek hívnak. Na, úgy látom, te kimondottan jó állapotban vagy. A sírfejű az nem olyan jó. Pont jókor. Nem vagy kemény. Na, jön vissza. Köszi. Miért? Itt van. Itt kell legyen. Fejében maximum. Hát, köszönöm. Na, van, átváltok kis bicskákra. Ó, mesterlövész van környéken. De hol? Igen, ott a Dagi csávó. Ott lesz fenn. Ó, aztán nem tudom, hogy honnan leszedni. Nem jó, nem jó, nem jó! De komolyan hova? Hogy kéne felmennem? Az nem lesz jó mondjuk, mert most úgy észreveszi majd, hogy csak nem. Észrevettek. Innen márra. Sziasztok! Hoppá, ott van valami kék csávó. Szerintem megjötte. Hoppá, fedezékbe. Megvan. Mit nem mondjak, megvan. De itt van valami kék cucc. Nem láttál te semmit. Mit? Szerintem elkezdem lovadászni az őröket. Nem kell később. Egy. Majd ne jár. 12 perc. Szerintem sikerülhet is. Bocsász. Elhinnéd, ha azt mondanám, már megtaláltam. Te nem vagy szerencsés. És te sem. Hun Richard. Ti lesztek a következők. Pont erre nézed, de ügyes vagy te is. Nagyon eltökélt voltál. Na, gyere nyugodtan. Így, amíg te meg arra nézel, amit neked futok, hogy csak. Na. Na, pont itt. Jól van így is, hogy pont jön valaki, vagy megy. Nem igaz, hogy nem vett észre. Nem igaz. Ennyi. Király, gyere. Megengedem, gyere.
Azt mondjuk nem engedem meg, hogy ártsál nekem, de nyugodtan. Jó, tökön szúrtam. Próba. Akkor ne. Ajaj, nem jó. Nem őt. Ez az. Jó van, megöllek, megengedem. Kiengedtem meg, hogy lelő ki magadról. 15 percnél járok, úgyhogy ezt befejezem és vége is a videónak. Jaj, tessék már érkodjatok nyugodtan, gyertek, megengedem. A legrosszabb esetben. Na ne szívassál! Oké, nem már ott vagy. Kapitány volt ezek szerint ez a csávó, mindegy. Szia! Valami nekem azt súgja, hogy nem akarok lebukni. Na, másszál. Jó van, még. Nem jó. Öljen meg. Nézzük, vannak-e utasítások, öld meg. Tudod mit? Lehet. Jó van, fiúk. Lelövöm aztán. Na ne szívassál már! Sziasztok! Remember the gift you gave me? Well, it answers just fine. Fils de putain! As bold as a musket ball, and still half as sharp. I'm sorry about this, mate. But I can't risk you telling your Templar friends about me still kicking around. I pity you, Bucanier. After all you have seen, after all we showed you of our order, still you embrace the life of an ignorant and aimless rogue. What's this? Is petty larceny the extent of your ambition? Have you no mind to comprehend the scope of ours? Te félek tőlek, csak is kétszer mellbe lőttelek, meg mellbe szúrtak, úgyhogy nagyon nem vagy félelmetes. Na, ezzel zárom a videót, mert így is 18 perc. Hát ebben a játékban nem lesznek a 15 perces részek, de ez van. Na, ezt még megvárom a videó végét. Ennek legyen megint a 20 perc. Nem várom meg. Ha tetszett, nyomjatok lájkot, iratkozzatok föl. Sziasztok!